Bicikl tu, bicikl tamo, bicikl svuda. Bar kad je ovako predivan jesenji dan kao što je ova septembarska nedelja. Biciklistički klub Peščanog grebena je poznat po organizovanim biciklističkim turama koje baš i nisu lake jer su na zadnjem programu vozilo okruglo 70 km od Zakanjseka preko Morahaloma i malograničnog prelaza Ásothaloma do Palića i nazad. A Bringa klubunk az első túráit pont 2013-ban kezdte szervezni, akkor még csak Zákányszéken, és hát az első meghirdetett túránkra azaz hárman jöttek el. Hát most láthatjátok, hogy közel 50 fővel vagyunk itt. Úgy tűnik, hogy a kerékpározás egyre népszerűbb és egyre inkább több embert vonz ez a lehetőség, ez egy ilyen szabadidős sporttevékenység tulajdonképpen, ami nem annyira sport, hanem inkább egy közösségi élmény. Vratimo se današnjoj ekipi, svi su spremni, može da se krene na put od 40 km prema Paliću. Imamo samo jedno brzo pitanje, kako može čovjek da se pripremi na ovakvu turu? Folyamatosan az ember biciklizik, és így lehet rá felkészülni. To nam se čini jednostavnom metodom. Ajmo svi na bicikle i pravac granica. Osim popularnosti biciklizma je klubu pomogla činjenica da je od 2013. godine izgrađeno više biciklističkih staza iz Morahaloma i iz Segedina, pa se mogu preći relativno duge ture na bezbednim stazama. Održavanje prekograničnih veza je potpomoglo da je također 2013. godine otvoren drumski granični prelaz između naselja Ásothalom i Bački Vinogradi, pa nije trebalo da se ide okolo preko graničnih prelaza Reske Horgoš ili Tompa Kelebija ako je neko biciklom želeo da ode sa Peščanog grebena do Palićkog jezera. Posle 40 km je mala ekipa stigla do Palića. Gradić u Severnom Bačkom okrugu je danas popularno turističko odredište u Srbiji. Jezero je dugačko 7 km, njegov lekoviti mulj je otkriven u 19. veku. Imajući to u vidu, nije ni čudo da je već u vreme Austro-Ugarske letovalište bilo veoma poznato. Predivne vile su izgrađene krajem 19. i početkom 20. veka. Meštani se danas pre svega bave turizmom. Imádom ezt a tavat, tehát ez szerintem egy csoda. Nagyon sajnálom, hogy még nem úgy lehet hasznosítani turisztikailag, ahogy ez adná magát. Hát, ha egyszer sikerül a vizét úgy megtisztítani, hogy akár fürdésre, akár bármilyen sportolásra biztonsággal használható legyen. De ettől függetlenül én nagyon szívesen jövök ide át. Amit én még nagyon szeretek, itt a konyha, a szerb ételek, a pjeskavica az egyik kedvencem. Úgyhogy, de mi nagyon sok szervezettel együttműködünk itt a határon túlon is, úgyhogy szerencsére van szerencsém viszonylag gyakran megkóstolni, vagy gyakran itt lenni. Biciklisti su zaslužili malo odmora, a i berbanski dani na Paliću su bili baš ovog vikenda, tako da su mogli da se prošetaju obalom i da provere šta vredi kupiti u vašaru. Niko nije bio umoran, ali je nekoliko zalogaja svakom dobrodošao. Nekem még maradt, pont azért, mert nem én voltam a legmó. Egy kerek évszámot töltöttem be, és kaptam egy biciklit, úgyhogy én nagyon kezdő vagyok ezen a téren, tehát azt mondhatom, hogy most próbáltam ki először egy nagyobb túrán magamat. Az élmények nagyon jók, hát egy kis izomláz az már van. A csoport nagyon tetszett, nagyon barátságosak. Ezeknek a túráknak nem a sport az elsődleges szempontja, hanem a közösségépítés, ismerkedés, kerékpározás is persze. Tehát mi is, mikor úgy megyünk saját túráinkra, saját tempóinkra, akkor ilyen 25-30-as sebességgel megyünk. Itt az átlagsebesség 15-18 km/h, tehát aki úgymond bolti biciklis otthon, egy pár próbálkozás után, hogy először átjön velünk Mórahalomra, bejön velünk Szegedre, egy 2-3 hónap múlva eljöhet egy ilyen túrára, most 35 kilométert jöttünk Zákányszéktől, tehát oda-vissza 70 kilométer, de ez bárki számára nagyon könnyen teljesíthető, és tényleg egy baráti beszélgetést, uram, bocsá, egy-egy sör is belefér itt, és aztán hazamegyünk, mindenki tusul egy jót, alszik egy jót, és holnap vígan meséli, hogy külföldön volt biciklivel, Palicson, szüreti napokon és jó buli. Posle nekoliko časova odmora se ponovo seda na bicikle, sledi još 40 km. Ali je i to određeno sa pauzom, jer su bicikliste na mađarskoj strani na takozvanom malom šoru, nadomak Ásothaloma, kod doma Svetog Gerleta čekali Perkelt i Krofne.
Sokat bicikliztem, ez nagyon jó volt, szeretek mozogni. És ott Palicson nagyon jó volt a hangulat. Egyszerre veszek ezen részt, és most volt a legnagyob csapat, létszám, és nagyon jó élmény volt. Odavde je već više učesnika krenulo svojim kućama, naravno na 2 točka. Neko je još za kraj uzeo malo sladoleda. Mada su učesnici došli iz najrazličitijih mesta, svi su se složili da cilj nije bio da se za što kraće vreme pređe što više kilometara. Már nem csak zárkányszékiek jönnek, hanem környező településekről. Most is vannak itt Rúzsáról, Ülésről, Csólyospálosról, vannak szegediek, deszkiek, voltak velünk mórahalmiak. Tehát, hogyha így jól összeadjuk, hogy egy-egy ilyen túra alkalmából ez a 40-50 ember, akik elindulunk, hány településről származunk, hát mi ez, hogyha nem közösségépítés és a települések közötti jó kapcsolattartásnak egy nagyon szép példája. Biciklističke ture ovog kluba se za ovu godinu završavaju ovog lepog jesenjeg dana, ali se u novoj godini nastavljaju. A to je sasvim sigurno, kao što je sigurno da posle 31. decembra u kalendaru dolazi 1. januar. Neka svako pripremi svog dvotočkaša da bi na proleće ponovo mogao da nađe društvo za biciklističku turu po peščanom grebenu.